Beszélünk a többiekkel. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Semmi baj, egy pillanat is jövök, csak kirabollak. Egy másodperc, nyugodtan. Szembe jött a széken. Kedves kis levelek. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh, dear Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother, and me, in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft, really, if it wasn't so dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Auror, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared De for him tényleg, to be as angry as he was. hogyha Auror, Uncle akkor Solomon miért? is frustrated by what happened to me, and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Mindannyian beletörődtek, hogy nem Sebastian tudják cannot megtörni az take away my átkot. pain. Perhaps you can help him to understand that. I'll do my best. I can promise to speak with him about it. Thank you. His search for a cure is futile, I'm afraid. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. I Szívesen. wish you well. I ought to see how Sebastian's Neked is faring. kívánok kutat. Why will he not listen to me? She's my sister. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. I'll admit, I wasn't expecting him to be so angry. Én He's túlzásba vitte. always angry. Ő He's hát. been angry since my parents died. After Anne was hurt, he only grew worse. It's as though he blames me somehow, always calling me my father's son, as if that's an insult. Szóval nem külön-külön transmogok, nem egy He's outfit. simply given up. Csak így lett Anne and összeválogatva your most. uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. És a köpenyen amúgy nincsen transmog. Az ilyen, az kész. Ez a sima iskolai köpeny amúgy. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get Arról her back. beszélem úgy Solomon, Come hogy with ugye me. a... I need to show Vagy you bocsánat, where it Sebastian, hogy a húga személyiség szinten is Ranrock's loyalists megváltozott. are capable of so much more than people Nézzétek, realize. látjátok, ott van a They should not Ravenclaw be jel, underestimated. a holló hátja. Ez a sima iskolai talár? Köpeny? Talár? Talár. Vagy milyen faszom? Ez a sima cucc. Így össze lettek válogatva dolgok. Jövök már. Szóval a személyiségét is megváltoztatta a húgának ez All az the debris átok, you'll és vissza see akarja is from kapni. whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for something. Igen, az iskolai talároknak van csukjája szerintem a filmben is. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. Ott átkozták meg. This way. Amúgy van nálunk seprű, Sebastian. Nem azért mondom, hogy stresszelje, vagy ilyesmi, csak mondom. Futni akarsz? Kardió fontos. Egyébként térdizületnek amúgy nem tesz olyan jót, de most ebben nem menjünk bele. Mondjuk ezt is elkerültük volna, de te bajod. Mi? Az kombó volt. Ijeszgenyót elkapjuk. Rip. Új.
Rip. Gyere csak ide! Ó! You've made your last Ez mistake. földuel? You seem tired. Igen. Igen. Jeez. Lássuk, hogy bírja. I won't. Nem bírja. Kipukkad, mint egy lufi. Jóságos ég! Nagyon rossz fiú vagy, jó? Semmi baj. Ezekből kidoddzsolni, bazd meg. Rip. I will make you pay. You Jó volt egy timing. I won't rest until little far from home. Mindig vannak. Csípővel tüzelj. I confess, that was a bit more than I bargained for. I tried to warn you. Ja, Istenem. Reparo. Széttörtem a szekeret. A lelkiismeret furdalástól alig bírtam. Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is where it happened. Mana nincsen a játékban, de cooldown van, és az az igazság, hogy When we looked a outside, spamet az flames gátolja a shooting from cooldown. the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from Le, somewhere in the Buckenstein, smoke. le. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Csóri kis csaj amúgy. It seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? Talán látott My valamit? thoughts exactly. It may be grasping at billywhigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here, and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? Oké. They seem to have set up camp here for a specific reason. Kovlaci, They have Martinus, stations for everything. igen, Kristóf Edei, nagyon szépen köszönjük. Benny, Effity, Charlie Rise, Nyogger, Miko Batman, Storm, nagyon szépen köszi. Kristóf Edei, nagyon szépen köszönjük az 5 év feliratkozást. Gratulál Steven Seagal badge-hez. Köszönjük szépen, hogy 60 hónapja itt Been vagy. abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. Revelio. Szóval át kell kutatni ezt a helyet. Mi ez a lyuk? Ez egy csákány? I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the ministry isn't doing more.
Always armed and ready for a fight, Ranrock's Jó nagy loyalists. lándzsa ez, vagy dárda, vagy mi ez? It might be worth taking a closer look at the house itself. Nézzük meg a házat. Fura ez a fa itt. Sebastian, over here. Do you think that this was damaged by the fire the night that Anne was cursed? Ez valami, egy hölgy van ezen a képen, ugye? But it looks to me as though this was intentional. Confringo! Accio! Nem. Caporso! Nem. Descendo! Jó van már, most mi van? Pénzt kér ez a kő, vagy mi a jó Isten? A tűz se volt jó neki. Confringo! Érdekes. Olyannal, mint amúgy a székeket tüntetjük el, azzal vajon el lehet? Mindjárt kiderül. Ezzel. Nem lehet. Azzal nem lehet. Simával sem. Reparo! Biztos, hogy nem? Mert hogy lehetne megjavítani, bazd meg? Én vagyok hülye, bazd meg, belevisztek a susnyásba. Bevisztek a nádas közé. Igen. Wingardium Leviosa-t még nem. Wingardium Leviosa! Nem. Depulzó, repulzó, az nem volt jó. Se ez, se az Accio nem volt jó. Depulso! Huh. Accio! Ezek egy picit. Nem kell hozzá semmilyen különös cucc. Most ez vajon bug, vagy valamit rosszul csinálunk, várjátok? Jó, ott lehet lemenni a pinzébe. De egyéb helyre nem látok be. Revelio! Kapta a néni. Jó kérdés. Protego! Srácok, álljatok már le a kurva életbe. A map mellett az a piros áthúzott szar az, hogy ezen a területen nem lehet seprűt használni. De ezt tudjuk mióta, azt tudja, 7 óra hosszája. Vagy 8. Revelio! Ennek szerintem be kéne törnie. This well looks familiar. Sebastian, I've seen this before. This house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Oké. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor. Hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. Ez az a ház. The girl became a Hogwarts Ez az a ház. A kút mellett Her állt name was Isidora Morganach. Morganach. Emlékeztek? Akit kitanítottak az ősi mágiára a 4 The keepers? szuperhős. Like in Quidditch. And you found a pensive Ők in itt the laktak. library. Ez az ő házuk volt. I'm not following you. És I neki realize halt it's meg a az lot to take öccse. in. I'm not És even ő sure lett a I tanár. understand Emlékeztek, it amit a merengőbe láttunk? And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge.
It has to do with the vault at Gringotts. Let me see if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you found at Gringotts where you ended up via a port key. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. Pontosan. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Someone piled this here for a reason. Is it blocking something? Only one way to find out. Accio! Repulsor! Huh, a stairwell. Why bother blocking a stairwell? There might be something here worth a closer look. They've left all of this simply strewn about. Tells me they're after something bigger. Isidora Morganak journal. Seems these journal entries are from Isidora's travels. A journal entry of Isidora's. I should hold on to this. Ó, ez Vascularis. Confringo! Confringo! Nem lehet meggyújtani, semmi baj. Revelio! Azt akarom megnézni, hogy itt valahol nincs olyan, hogy... Levioso! Nem. Lumos! Hogy zseblámpa. Lumos. De szar, hogy a széket nem lehet elspoofolni. Oké. Confringo! You're not going to believe this. I can see the Undercroft. What? A daydream? A tükörben. Because that happens to me too. Lumos. Revelio. És ezt... megmutatjuk neki a tükröt. I know it sounds strange, but... Honestly, nothing you say sounds strange to me anymore. Fair enough. I can see the Undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can, Ominis, emlékeztek a vaksác? but perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. Tehát a titkos szoba, ami a Hogwartsban van, I'm tempted oda to lehet hold my jutni breath. innen. Érdekes. Bambino, köszi szépen. Semihun, Kovlaci, még egyszer köszi. Jó kérdés.
végül is ugyanúgy próbálsz kiutálni másokat az életből. Why would the door lead us here? Sebastian, look. Ott volt egy Ancient Magic cucc. Wow! Az meg mi a szar? Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. A note. Let's have a look. Ezek az Ancient Magic jelek, ugye? Ezek. Anything helpful in the note? A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? Lehet. I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. Okay. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. My head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. Nem hiszem, hogy meglepte, hogy mindent elmondtunk. I'll be in Mindent touch. elmondtunk. Till then. Jó. Oké, köszítenek Third Scout az 1 évet. Gratulál az új badge-hez. Köszönjük a támogatást. Oké, na nézzük. Mik nyíltak meg? Gear. Kekesztyű. Nope. Cucc. Oké, csak nyugi. Semmi pánik. Semmi pánik. Ez nálunk lesz, mert jobb, de mindjárt megoldom, jó? Jó van. Akkor legyen az Ed Hardy-s csávó. Jó? Az bután nézett ki nagyon. Oké. Questek. Ja, még ezzel várni kell szerintem. Kimegyünk innen. Jó, maga a stílusa ennek a cuccnak amúgy kurva menőn néz ki. Nem ez az animált lófasz rajta, hanem maga, ahogy kinéz. Passzol így a dolgainkhoz. Elég jó. Nem rossz, na, nem rossz. Nem rossz. New quest available. Ez ki a... Mi a tököm ez itt lent? Megint valami iszonytatos sidequest lesz. Jaj nem, ez maga a lány. I wonder if you might be able to help me with a small, project. Az meg Duncan. Na nézzük. The High Keep, ez kell a Wingardium Leviosa, Astronomy Class, igen. Na lássuk valami,
Speak with Sebastian. In the shadow of the bloodline. Oké. Okay. Van a flipendo még, amit meg lehet tanulni. Jó. Hát... Szerintem az Astronomic lesz, azt be fogjuk vállalni, aztán meglátjuk a többit, nem? Ja, igen. Van egy szintlépésünk. Nem tudom, hogy ez core, vagy lehet, hogy a spellt kéne megnézzük. Igen. Aha, a Descendo shockwave-et csinál, az jó. Mi van? Ez nagyon tetszik nekem. Ez nagyon baszón néz ki, nem? Ez mint hogyha így lefagyasztod, és utána jegező is lesz. Oh, such fun! Aha. Nekem tetszik. Megnézzük majd. Astronomy class. Akkor azzal kapcsolatban szerintem oda tudunk az Astronomy class-be menni. Itt van fent. Astronomy Tower, de oda nem tudunk bemenni, viszont tökre be kéne menni, úgyhogy ott ne felejtsem el aktiválni a Fast Travel Pointot a kurva Astronomy Towerben. I doubt Scribner would stand for that. But if I said it was for an essay, history of magic. Lehet, hogy az Astronomy Towerben is van egy golyó? Minimum úgy is mondja. Hallott. Itt van. Nem tudom, Mr. Thomas. BK, köszi And your szépen. reading is The Dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Ladies, Professor Shah. astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed. Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Ő Takar, tudjátok? Vele már találkoztunk. Here, I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. Now, I expect all of you to put in your stargazing hours outside of class. Is that clear? But, Professor, it's freezing out. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Dismissed.
good to see you again. We Ravenclaws must stick together. Oh, hello, Amit. Nice to see you again. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your own telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. Köszi. That's very kind of you, Amit. Are you sure you won't need it? Hagyjátok abba. I'm certain. It's my old one. I finally got my hands on the new Celestia Contemplar. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Amit. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Tried to put off my stargazing as long as I could. Revelio. Most éjszaka van, ugye? Na, ilyen se volt még? Bocsi. Outfit item. This was his old telescope. Looks practically brand new. Ez, tűzitűz? Confringo! Field guide. Sárkány volt rajta. A pristine night for stargazing. It is, I will tune into myself. Mi van? Jó, már! Valami. The perfect night for... Oh, hello again. I have the telescope. It's nicer than I'd expected. I would not offer a prospective stargazer a third-rate Hagyjatok lunar már, ez nem rossz indulat, bazzeg, komolyan. But there is, something else. Yeah, what is it? You remember those astronomy tables Shaw was going on about? It just so happens I've been reading up on them a little myself. And it seems there may be one right here at Hogwarts. I believe we could use it to find hidden constellations. And you need someone to help find it. I do. Are you in? No one from the Gobstones Club will go with me. Said they'd rather get spit at by a stone than... Well, they Szóval ő are a cowards. csillagászcsávos. Az a lényeg, Let hogy us get moving valamilyen while the stars are titkos still out. I'll együttállásokat show kell you how to use that megtaláljuk. telescope once we get there. I Konstellációkat. promise. No need to convince me. Let's get going. Brilliant. You won't regret it. Shall we? The table is on a castle wall ahead. Szerintem láttam már ilyet a seprűről. Ez egy ilyen kör alakú cucc, és egy teleszkóp van rajta, csak nem tudtam mire való. De állat. Szóval kentaurok által voltak megjelölve ezek a helyek. It is nice having a fellow stargazer to explore with. Happy to be here. It is good to leave the classroom now and then. It's not that creepy out here at night, is it? The Gobstones Club are cowards. Here I am, charging ahead. Why don't you lead the way? If you're sure. A little foreboding. A few cobwebs and some dust. Nothing to be concerned about. Oh, of course. It's just not as tidy as I expected. Confringo! More cobwebs. You don't think any spiders might be lurking about? Ez az, nézzétek. No. There's Not a this table. close to school, Amit. Ilyen. I think you should do the honors. Go on, try it out. The constellation should appear near the center of your view.
Oké. I was right about the tables. They really are gateways to the far stars, just as the book said. Menő. And your contribution was invaluable. Rest assured, you shall be credited in my memoirs one day. Thank you, Amit. I look forward to reading them. And I look forward to writing them. This is only the beginning. You will find more tables like this one throughout the grounds and forest, all beckoning to be discovered by a worthy Még astronomer. mindig And if I have ever seen one, olyan it's küldetések you. vannak, Oh, amik and about my collectible old vagy telescope. új mechanikát Don't bother mutatnak meg a returning it. játékból. You should keep it. Bazd That's meg. quite generous. Tehát ez megint Thank egy olyan you. dolog, amit gyűjteni You are kell. welcome. It has goblin-cut glass and a gobbledygook inscription. I'm practically fluent in gobbledygook, you know. It's all in the throat, really, gobbledygook, you know, and how you pronounce your R's. Anyway, glad our adventure was a success. I will see you soon. Most így legszívesebben, hogyha ez egy audiobook lett volna, akkor ezt tudod, legutolsó 1 percet visszatekerem. Hogy mi a fasz? Értettem, hogy mit mond, de hogy micsoda? Challenge unlocked. Find astronomy tables. Öcsém. Nagyon jó. Hogy állunk a Merlin cuccokkal? Most az Exploration-ben, látjátok, megnyílt ez, és akkor most már ilyen sálat lehet nyitni vele minden. Merlin traits. 10 Merlin traitet kell megcsináljunk, hogy legyen még nagyobb inventoriunk. Igen. Na jó. Cast. High keep. Igen, itt még vannak... Szerintetek küldött már levelet a seprűs gyerek? Neti akar találkozni velünk a Falbarton Castle-ben sötétedés után. Érdekes. És ez hol a faszomban van? Még 3 golyót kell megtaláljunk. Igen, még ezt megnézhetnénk. A Shadow of the Bloodline-t. Nem értem, Fitti, hogy mit kérdezel. Melyikre vagy kíváncsi konkrétan? Tehát, vagy mire? Vagy nem tudom most mire gondolsz. Tehát, hogy van valami, amire már lehetett volna rámenni, és én nem mentem rá, vagy mi? Szerintem még nem lehetett unlockolni semmi ilyest. A nevüket én is tudom, én is láttam a filmeket, meg az első 4 könyvet olvastam. Én úgy tudom, hogy amire eddig rá lehetett menni, és Dark Arts, arra rámentünk. Az átokra, a tűzvarázslatok azon részeire, stb. Most vagyunk 17-es vagy 8. szintűek, talán 18-asok, és azt hiszem, hogy a varázslatokkal kapcsolatban az majd ilyen 20 valahánynál nyílik meg. Leviosa! Revelio. Huh. Ez mi a tököm? Pillangó? Mi volt az? Ó, itt a cókmuk. Wow, ez a kajelda. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky.
Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. Fény kell neki? Mert pillangós tudsz, azt láttam már, tehát tudjuk, hogy... Lumos. Ennyi? Kére. What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Igen, ez az, amit nem találtak meg. The dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. The dark arts do pique my interest. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this Ez már a between sötét us. varázslatok. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? Igen! Na várjatok, most a karakterem, igen! Yes! Crucio, correct? The Cruciatus curse. Also known as the torture curse. Inflicts excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. Mondjuk ez egy elég darkos háttérsztori a srácnak. How horrible. Poor Ominous. Csóri gyerek, ja. He was only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. Okay. I'll make Ominous understand. He'll change his mind. Okay. Revelio. Ezen a képen... az nem tudom, hol van sajnos. Az a terület. Majd megkeressük. Jó. Akkor... Ez nem tudom, mi a tököm. Mi a tököm ez? Valaki tudja? Megnézzük. Ez a... arany. Jó, majd foglalkozunk vele. Amúgy ezt a waypointot meg akarnám szerezni. Micsoda? Várjatok. Tényleg, a nagy teremben lévő kulpitus itt van. Revelio. Tényleg, ott van a lepke. Vagy mi az Isten? Moly? Lumos. Á, és akkor oda kell vinni a pillangót, ami mindig moly. És annyi? Állat. És ezért mi jár? Field Guide page. Menő. Na most lettünk 19-esek. Zsír. Köszi a tippet. Jó. Na, most, hogy ez megvan, hiába próbálom itt odázni ezeket a story missionöket, nem nagyon tudom. Nem akarok Fluxweed-et, ha bár de, lehet kéne.
Ez kell a Wingardium Leviosa. Mit Neti? Igen, ja igen, ez a levél. Pisti. Ez a levél, amit Neti írt, hogy találkozzunk. Még mindig nem írt a seprűs gyerek. Bassza meg. Mindegy. Szóval hol van ez a... cokmok? Ó, a faszban. Igen, akkor... Hát... Csinálunk közben Merlint. Siró, köszi 75 hónapot. Nagyon köszönöm. Ricsi, István, pénzenergia. Nagyon köszi nektek is. Ez mindig kurva vicces. These rocks have seen better days. Nála valamennyivel gyorsítva van ez a seprű, de még mindig nem fullos. A Merlin trial when I see one. Talán 2 van nálunk amúgy. Ó, ez a szép a szó. Hojá! Mi van? Revelio. Hát még. Miért nem mutatja mert a Revelio, hogy hol van? Az utolsó. Ő mutatja azt. Ja, ez a fagyi varázslat. Kész! Mehetünk tovább. Scary, köszi szépen. Rolika, tökre. Nem tudom, milyen a helyes válasz, de tökre. Ha itt több... basszus, ezeket fel kéne venni, mi? Ajjajjaj. Mindjárt sztorizunk. Mindjárt. Ez az állomás, ahova a Hogwarts Station, ahova a Hogwarts Express befut. Nem tudom, hogy mennyi ilyen növény van nálam, szerintem max. 2. Úgyhogy vissza lehet menni majd a... Tudjátok, oda, Janet Jacksonhoz. A játék nem akarja, hogy sztorizzunk, ez van. Valaki látta, hogy mi van? Revelio. Ó, a meggyújtászati. Confringo. A kurja, adjad már magad, mi volt ez? Revelio. Confringo. Not so tricky after all, Merlin. Na még 8 kell egyébként, és bővül megint az inventorink, ami amúgy semmiképp sem rossz, tehát ez egy jó dolog alapvetően. Pont van néhány, csak nem tudom, hogy van-e nálam leaf, de ez mindjárt kiderül. I know what that means. Merlin trial. Nincs több Mellow Sweetünk, viszont most elvileg meg tudjuk nézni, hogy Hogwarts Map, Secret Room, Room of Requirement, és ültettünk
5 darab! Nagyon jó, akkor ezzel 5 Merlin tudunk csinálni. Hát ez egyszerűen remek. Ugye milyen jó, hogy ültettünk, és 10 perc múlva még 5-öt tudunk leszedni. Zsír. World map. Igen, és akkor... igen. Biztos, hogy hosszú játék lesz, de az a szerencse, hogy nem annyira, de ráérünk. Csak most már a seprűs csávó bagjazhatna, mert már rohadtul idegesít. Kéne nekem a speed. Spritz. Ez új. Ó, ez ennyi, akkor ez egy ilyen akadálypályaszerű volt. Úgy egész változatosak ezek. Talán egyszer volt ismétlődés. Kétszer volt a... Hogy az előző fejlesztést feltettem a seprűre? Oh-oh. Szerintem fel, itt van. Ja, rajta van. Ez azt jelenti, nem? Hogy rajta van a pötty. Igaz? Oké. Ma beszartam. Az egy poch. Ismétlődésről beszélve, ez például most az. Ez megint a bocsánat. A lepkés tudsz. Lumos. De ez jó legalább, mert ezt tudom, hogy mi. Egy sző. Itt a másik. Kettő. A harmadikat így hirtelen nem látom, de ezt... Vagy ott van? Nem tudom, ezt a pókot megbüntetjük, de nagyon. Ez a pók! Akad. Revelio. Az az utolsó? Nem, ez mi? Ez a barlangkinyitáshoz kell. Hol lehet az utolsó cuccos? Egy. Jaj, ott. Szerintem vaksi vagyok, bazdmeg, itt volt mellettem. Lumos. These Merlin trials won't get the best of me. Kész! Jó. Hát most már ezt az egyet ne hagyjuk ki. Szerintem.
Ez pont itt van, és akkor utána megyünk vissza. Túl közel van. Could it be a Merlin trial? Mi az a hang? Mi az a duckbog? Hogy mi a fasz? Nyugodjál le. Hát ez meg mi a lószar? Teszt! Nem jött össze? Még egyszer, mindjárt megteszteljük. Jó! Ó, jó, tetszik az a jégrobbanás. Expelliarmus. Confringo. Accio. Ha őt nem tudjuk magunkat. Confringo. Confringo. Hú, bazd meg, semmi baj. Hú, bazd meg, semmi baj. Mellé. Accio. Confringo. Áó! Ez szar. Nem, az a nyelvük. Jó, sír. Még jó, hogy nem nyomtam be a hílt. Ó! Ez egy gödör. Akkor valahol kell legyen egy nagy golyó. Látom! Nem mászunk fel oda. No. Puck! Confringo. Placing. Nem már! Menjél! Not so tricky after all, Merlin. Bitcracker, neked is köszönjük szépen. Jó, ez megvan. Akkor nézzük a térképet. Jó, itt van fast travel point. Igen, van. Akkor ezt benyomjuk, és aztán repülünk tovább a következőhöz. Az sem volt meg.